Rendkívüli időjárás. Megközelítőleg 100 millió forintos kárt okozott a péntek esti vihar Vásárosnemény központjában. Paszabi szőttes napok. Magyarként megmaradni Európában csak úgy lehetséges, ha őrizzük a hagyományainkat és ápoljuk a múltunkat, hangsúlyozta az országgyűlés elnöke a rendezvény megnyitóján. Segítség a lakosságnak. Eddig mintegy 9000-en vettek részt a még 2013-ban indított megelőző projekt programjain a Mátészalkai kistérségben. A hétvégén Nagyecseden rendeztek mentális rócsót. Megközelítőleg 100 millió forintos kárt okozott a péntek esti vihar Vásárosnemény központjában. A Kölcsei Televízió iradóját látják. Köszöntöm Önöket! Magánházak is megsérültek, és több fát csavart ki az erős szél. A rendkívüli időjárás főleg az általános iskolát rongálta meg. Az épületek helyreállítása a kárfelmérést követően augusztusban kezdődik. A szeptemberi tanévkezdést várhatóan nem befolyásolja majd. A péntek késő esti vihar nagymértékben megrongálta a Vásárosnemény központját, épületek tetőszerkezetét tette tönkre, és fákat csavart ki az erős szél. A kár nagyságrendileg 50 és 100 millió forint között van. Itt most csak azzal a kárral foglalkoznék, ami kimondottan a középületet, az utcáinkat érte. Magánszemélyeket is ért kár, információm szerint néhány autóra fa dőlt rá, ezekről pontos információm még nincsen. Amit viszont nagyon szeretnék kiemelni, az a hozzáállás. A közfoglalkoztataink jelentős része 60-80 fő azonnal megjelentés segítségünkre sietett, így volt ezzel 3-4 vállalkozó is, aki gépekkel, kosaras emelőkkel, traktorokkal segítette a romok eltakarítását is, azt, hogy a élet újrainduljon be a városban. A 2005-ben felújított és kibővített általános iskolát és tornatermet érte a legnagyobb kár. Az intézmény az önkormányzaté, de a Klebersberg intézmény fenntartó központ a használója és fenntartója, ezért a Klik jelezte a kárt a biztosító felé. A kár nagysága miatt remélik, minél gyorsabb lesz az ügyintézés. 5 tanterem, 2 szertárunk ázott be, szaktantermek főleg, illetve osztálytermek. A melyik terembe állunk most, annak a fala is gipszkartonból készült, tehát az sem bírta az időjárás viszontagságait. Interaktív tábla leesett, illetve ugye a projektorok sérültek meg, amik fontosak a tanításhoz, illetve a szertárakban lévő szemléltető eszközök, térképek mentek nagy valószínűséggel tönkre, illetve még nem tudjuk, hogy mennyire sérültek ezek, mivel ugye az épület életveszélyes ilyen szinten, nem tudtuk még igazából felmérni a kárt, illetve várjuk a biztosítót, hogy mikor méri fel a kárt, és utána kezdődhet meg ezeknek a felmérése. Az épületek helyreállítása várhatóan nem változtatja meg a tanévkezdés dátumát, az órarend kialakításakor figyelembe veszik majd a termek hiányát, valamint hogy kevesebb csoportbontás legyen egy időpontban. Ha így sem lesz elég a hely a diákok számára, az oktatást egy másik épületben szervezik meg. Magyarként megmaradni Európában csak úgy lehetséges, ha őrizzük a hagyományainkat, az emlékeinket, ápoljuk a múltunkat, mondta Kövér László, az országgyűlés elnöke a 10. Paszabi szőttes napok megnyitóján. A rendezvényhez kapcsolódóan megnyitották a Paszabi szőttest és magába foglaló megyei értékeket bemutató kiállítást. A Paszabi szőttes kialakulásának első lépései a Tisza szabályozásának időszakára vezethetők vissza. A 19. század vége felé alakultak ki az alapanyagot adó kender művelésének és megmunkálásának feltételei. A paszabiak a szükségből erényt kovácsoltak, a szűkösségből pedig kulturális gazdagságot és megélhetést teremtettek. Példát mutatva arra, hogy aki segít magán, azt az Isten is megsegíti, mondta a szőttes napok megnyitóján az országgyűlés elnöke, aki a múlt ápolásának fontosságára hívta fel a figyelmet. Magyarként megmaradni Kárpát-medencében és magyarként megmaradni Európában, és egyáltalán más fajta nemzethez tartozóknak a saját nemzetük tagjaiként megmaradni Európában csak úgy lehetséges, hogyha őrizzük a hagyományainkat, az emlékezetet a múltunkról, a kultúránkról, azt tesz bennünket azzá, amik vagyunk, és azt különböztet meg bennünket másoktól, akik lehet, hogy ugyanolyan értékeket hoztak létre, de azok másfajta értékek, azok nekik kedvesek, ezek pedig nekünk. És itt tehát nem csak egy hagyományőrzésről van szó, a szónak a legszűkebb értelmében, hanem a megmaradásért folytatott küzdelemnek egy nagyon finom, de mégiscsak nagyon fontos és pótolhatatlan küzdelméről.
PASZAB polgármestere szerint az elmúlt évtizedben a szőttes napoknak köszönhetően is sokat fejlődött a település. A település teljes arculatát meg tudta változtatni ez a szőttes nap, hiszen most már odafigyelünk azokra a részletekre is, ami valóban a népi hagyományokról szól. Gondolok itt a kiállító pavilonokra is, amik szintén faragásokkal vannak tele, illetve a szőttes ház is teljesen megújult, és valóban úgy tudtunk rákészülni, hogy itt valóban a népművészeté legyen a főszerep. A rendezvényhez kapcsolódóan nyitották meg a megyei értéktár vándorkiállítást, amelynek 7. helyszíne PASZAB. A 14 megyei érték közé az elmúlt év végén került be a PASZABI szőttes. Egy-egy kis közösség tudja, hogy mire lehet büszke PASZABON nyilván. Mindenki tudja, hogy a PASZABI szőttes milyen jelentőséggel bír a település életében, és a megyében is ismerte a PASZABI szőttes neve, de számos más hasonló példát is mondhatnánk majd minden településéről a megyének. Fontos, hogy a helyi közösségek megbecsüljék azokat az értékeket, amelyek az elődöktől örököltek, hiszen aki tudja a múltját, ismeri a múltját, az építhet bátran a jövőre is. A tárlat a hónap végéig látható PASZABON, majd ebben az évben még pusztadoboson mutatkozik be a megyei értéktár kiállítás. Eddig mintegy 9000-en vettek részt a még 2013-ban indított megelőző projekt programjain a Mátészalkai kistérségben. A több mint 140 millió forintos uniós program keretében mentális segítőirodákat hoztak létre, és több településen a hétvégén Nagyecseden rendeztek úgynevezett mentális rócsót. Vércukorszint és vérnyomás mérés a projekt Nagyecsedi állomásán. Az érdeklődők azt is megtudhatják, mi okozhatja az infarktust és hogyan történik a szívkatéterezés. A karnak az artériáján keresztül vezetjük föl, egészen a szívig, meg lehet festeni a mozdulóereket. Látszik, hogy melyik van elzáróva, hol van valamilyen kis kicsiny sérülés benne. Több mint 20 települést és összesen mintegy 30 ezer embert érint a Jócsóla Szatmári Kistérségben Egyesület pszichiátriai megelőző projektje. A tapasztalatok szerint valamennyi helyszínen sokan vettek részt a programokon. A Jócsó az nagyon érdekes volt a lakosság számára, és szép számban részt vettek. Elsősorban az ingyenes szűrővizsgálatok, mint például a vércukorszint mérés a lakosság felnőtt lakosság körében, a vérnyomás mérés, a testtömegindex számítás, a testzsír százalék számítás. Ezek voltak a legfőképpen az érdekesek, de azt gondolom, hogy a szakemberek segítségét is szívesen igénybe vették a sátrakban, hiszen voltak internetfüggőséggel kapcsolatban kiszűrt, főleg fiatal személyek, alkoholfüggőség, drogprevencióval érkeztünk, tehát nagyon-nagyon széles volt a paletta, és nagyon szívesen részt vettek a programokon. A szakemberek szerint fontos, hogy a prevenciót már gyermekkorban elkezdjék. Az iskolákban a diákok többek között az alkohol, a dohányzás, valamint az internetfüggőség, azon belül is a közösségi oldalak veszélyeivel is megismerkedhettek a projekt keretében. Az volt inkább a tapasztalatunk, hogy amíg a gyerkőcök tudják, hogy ezeket mennyi jó és rossz dologra is lehet használni, addig pont sajnos a pedagógusok, szülők azok, akik le vannak ebben maradva, és amíg mondjuk egy nagyszülő-szülő úgy engedi el ma is a játszótérre a gyerekét, unokáját, hogy vigyázz, ne állj szóba idegennel, addig mondjuk, amikor a gyerek bemegy a szobába és facebookozik, ugyanez a mondat nem hangzik el, pedig sajnálatos módon az internet egyik nagyon fontos veszélye, hogy például ismeretlen emberekkel is össze lehet ott találkozni. A felmérések szerint a Mátészalkai kistérségben élőket több stressz éri, mint például egy nyugat-magyarországi embert, ilyen esetekben pedig több rossz szokás is kialakulhat, ezért nagy jelentőségű a projekt a szatmári településeken. Lesodródott az úttestről egy személygépkocsi Nyíregyháza és Nagykálló között Nyírjes tanya külterületén tegnap délelőtt. Az autóba egy személy beszorult, őt tűzoltók szabadították ki, egy személy pedig könnyű sérülést szenvedett. A rendőrség vizsgálja a baleset körülményeit. Tegnap délután Újfehértó és Téglás között egy személygépkocsi vezetője feltehetően elaludt vezetés közben. A jármű letért az úttestről és az oldalára borult. A helyszínről két felnőttet és két gyereket szállítottak kórházba mentők. Tegnap kora este a 41-es főúton Nyíregyháza belterületén az Orosi út elején két személygépkocsi ütközött. Az egyik jármű az ütközést követően még egy villanyoszlopnak is neki csapódott. A mentők két sérültet szállítottak kórházba, a baleset körülményeit a rendőrség vizsgálja. Első alkalommal adott helyet az Igaz Gyöngy Alapítvány alkotótáborának Gáva Vencsellő, ahol két hétig 20 művész dolgozhatott együtt. A 10 szobrász és 10 festőművész alkotásainak bemutatásával zárult a tábor, amit egy aukció is követett.
A Nyírmárvány Kft. Igazgyöngy alapítványa ebben az évben is megszervezte a nyári művésztelepet. Idén a szobrászok mellett festőművészekkel is bővült a csapat, így a tábor nevét is kőszintér, kőszobrász és festőművésztelepre változtatták. 2015-ben már nemzetközivé vált az alkotó műhely, Szlovéniából és Szlovákiából is érkeztek művészek. Gábor Bencselő még most első alkalommal adott helyet a művésztábornak, ugyanis az a táborhely, amit mi szívesen és örömmel felajánlottunk ennek a képzőművész tábornak, illetve alkotótábornak, az most készült el. Amikor terveztük a tábornak a programját, egyeztettünk a vállalkozóval, Petro Attila úrral, és azt az igényét fejezte ki, hogy szeretné, hogyha itt megrendezésnek kerülne, és közösen szerveznénk meg úgymond ezt a tábort. Mi ezt készséggel tettük, hiszen Petro Attila Gábor Bencselői vállalkozó, és egy rendkívül korrekt művészetpártoló ember, úgyhogy örülünk annak, hogy helyt adhatunk a tábornak, a szervezésben részt vehettünk, illetve a lebonyolításban is. A művészek számára a Gávavencsellői önkormányzat biztosította a szállást és az étkezést, az alkotáshoz szükséges nyersanyagot pedig a szervező alapítvány adta. A kőszintér, kőszobrász és festőművésztelep egy kéthetes intervallumot ölelt fel. 10 szobrászművész és 10 festőművész alkotott. Szobrászművészeink bolgár mészkőből, egy bolgár mészkőtömbből kivágott alkotásokból kezdtek. Ez egy igazából elég feszített munkatempó, 2 hét alatt a több száz kilós műveknek az elkészítése, de örömmel látom, hogy teljesítették a feladatot. Nagyon különböző stílusú műveket figyelhetünk meg, mind a festőművészeknél, mind pedig a szobrászművészeknél. Található 2 barokk stílusú szobor is, és ugyanakkor felfedezhetőek a geometrikus, statikus formák. Ez mind-mind a művésztelepnek a sokszínűségét mutatja. Az elkészült műveket aukcióra bocsátják, az értékesítésekből befolyt összeget az Igazgyöngy Alapítvány további munkájának támogatására használják fel. 8. alkalommal rendezték meg a Nagy Halász Fesztivált a hétvégén. A változatos programokról hamarosan, előtte nézzük a híradó további témáit. Ray Cooney és John Chapman Estére szabad a ketszó, avagy a londoni Sextet című bulvár burleszkét láthatta a közönség a nyíregyházi szabadtéri színpadon. A Bánfalvi stúdió előadását Horváth Csaba rendezte, a főbb szerepeket a darabban Kis Ramona, Bánfalvi Ági, Gesztesi Károly és Hujber Ferenc alakítják. 2-1-es győzelmet aratott az NB2-es Szolnok otthonában utolsó felkészülési meccsén a Nyíregyháza Spartakus. A Spari az NB3 hétvégi nyitófordulójában a DVSC Deac csapatát fogadja. A nyíregyházi együttes célja a keleti csoport bajnoki címének megszerzése. Harminckilenc horgász nevezett a 8. Nagy Halász Fesztivál horgászversenyére a hétvégén. A rendezvényen a város piac terén halételek főzésében mérhették össze gasztronómiai tudásukat a csapatok, majd gyermekprogramokkal és koncertekkel folytatódott a nap. A horgászverseny első helyezettje több mint 10 kiló halat fogott a délelőtt folyamán. A versenyen díjazták a legnagyobb és a legtöbb halat fogó horgászt is. A legfiatalabbak gyermek kategóriában versenkedtek egymással, és külön értékelték a női indulókat is. 8. alkalommal folyamatosan rendezzük ezt a hagyománnyal teremtett rendezvényt. Most a városi piactéren vagyunk, ez a második helyszín, az első volt a horgászverseny, ahol megtaláltuk Nagy Halásznak a nagy horgászát, amit majd nem sokára eredményítés keretében meg is tud mindenki, illetve a nap további részében lesz majd az irigy, hónajmirigy és a balkán fanatik. A halételek főzőversenyére családok, baráti csoportok, céges csapatok, valamint hagyományőrző és civil versenyzők is neveztek. A 3 fő zsűri tagjai a tradicionális halászlevek mellett ételkülönlegességekkel is találkoztak. Minden azt mondtam mondani, hogy ilyen melegben hozzá fog főzni 40-42 fokos át alatt, az mindent megérdemel. Én köszönjük szépen, nagyon finom ételek voltak, ettünk halásznevet, igazi halásznevet, ettünk halcsalásznevet, többfajta halászné volt. Volt egy nagyon finom kapros, ilyen halgombócokét halászné, az is finom volt. Volt paprikás kumpli, én nagyon-nagyon szeretem, hogy az is finom volt, szerencsénk volt a mai napon az időzéssel. Az eredményhirdetések után szórakoztató műsorok és koncertek várták a látogatókat.
Ray Cooney és John Chapman estére szabad a Kecó, vagy a londoni Sextet című bulvár burleszkét láthatta a közönség a nyíregyházi szabadtéri színpadon. A Bánfalvi stúdió előadását Horváth Csaba rendezte. A főbb szerepeket a darabban Kis Ramóna, a Bánfalvi Ági, Gesztesi Károly és Hujber Ferenc alakítják. Ray Cooney darabjának adaptációja egy pillanatra sem hagyta lankadni a nézők figyelmét. A történet szerint a több éve nyugodt házasságban élő Philipnek felbojdul az élete, amikor egy szerelmes levelet talál a nappaliában. Gyanakvását tovább növeli, hogy barátja Henry a felesége utáni kémkedésre buzdítja. A helyzetet bonyolítja az is, hogy Philip karrierje legnagyobb lehetősége előtt áll, ám lakását mindenki találkahelyként akarja használni ezen az estén. A művészek közös választásának eredménye volt a darab színpadra vitele. Ők már az első olvasáskor is sokat nevettek, így bíztak benne, hogy a közönség is szeretni fogja majd a kalandos történetet. Csodálatos, hát a kollégák azok hát fantasztikusak, hát nyilván ismerjük a szereposztást. Élvezi mindenki, mindenki szereti, mindenkire illik. Az nagyon fontos egy darabban, hogy mindenkire illik a karaktere, és ettől vagyunk színesek, hogy mindenki másmilyen. És hát persze rengeteg játék lehetőség van. A darab egyik főszereplőjét, Henryt, Gesztesi Károly alakítja. Egy nagyon helyes, kedves, szeretnivaló könyvkiadót, aki minden nap más nővel csalja meg a feleségét, de ezt nagyon helyesen, kedvesen csinálja, és úgy csinál, mintha erről a felesége nem tudna, bár természetesen tudja. Tehát egy nagyon humoros, jófej figura, és igazából a társával nagyon jó kiegészítik egymást, aki jelen esetben a Hujber Feri nekem. A szabadtéri nyár következő fellépője a Four For Dance együttes lesz augusztus 1-én. A 10 éves jubileumát ünneplő táncos csapat a tőlük megszokott humoros koreográfiákkal és sztárvendégekkel várja majd az érdeklődőket. Kettő egyes győzelmet aratott az NB2-es Szolnok otthonában utolsó felkészülési meccsén a Nyíregyháza Spartacus. A Spari az NB3 hétvégi nyitó fordulójában a DVSC Deac csapatát fogadja. A nyíregyházi együttes célja a keleti csoport bajnoki címének megszerzése. A felkészülés utolsó hetéhez érkezett a Nyíregyháza Spartacus, amely közel 4 évtized után szerepel ismét a magyar labdarúgás 3. vonalában. Az NB3-mal ellentétben a körülmények első osztályúak voltak, a keret 2-szer egy hetet Abói Szántón edzőtáborozott, és minőségi ellenfelekkel szemben igyekezett lemérni, hogyan áll a csapatépítés. A kezdeti botladozás után jöttek a győzelmek, legutóbb az NB2-es Szolnok otthonában nyertek 2-1-re Törtejék, így a szakmai stáb bizakodva várja a rajtot. 21-es keretünk lesz a következő. Ez elv alapján raktuk össze, megpróbáltunk egy alapcsapatot itt tartani a régi játékosokból, ami sikerült is, ezt megspékeltük még a Ramosszal, és az volt a következő cél, hogy fiatalokkal építsük körbe a keretet, ezt a magot, főleg olyan fiatalokkal, akik nálunk nevelkedtek, vagy szabolcsiak, és másik feltétel vagy kritérium volt az, hogy majd jövőre, ha NB2-t beszerepelünk, akkor ezek a játékosok megfeleljenek a fiatal szabálynak. Tehát egy kicsit kellett keverni a kártyákat. Van sok ügyes, tehetséges fiatalunk, akik kölcsönben Nyírbátor egyéb csapatoknál játszottak, viszont őket nem tudjuk már használni a koruk miatt majd. Találtunk néhány ügyes gyereket itt a Spartacusnál, akiről úgy gondolom még hallani fogunk, vagy akikről még hallani fogunk, ez a Pálinkás, a Vámos Márk, Ács Ádám, de itt van a kis Kapatina, őre is lehet leszámolni. A 17 csapatos keleti csoportból 2 együttes jut fel az NB2-be, és mint Dek János szavaiból kiderült, meg sem fordul a vezetők fejében az, hogy bármi is megakadályozhatja a Sparit az osztályváltásban. Elvileg, hogy gondot okozzon valami, az nem nagyon fordulat elő, bár én biztos vagyok benne, hogy meg fogjuk nyerni ezt a bajnokságot. Az a kérdés, hogy sírva vagy dalolva. Gondolom, hogy igyekeznek majd megnehezíteni a dolgunkat, sok csapatnak az élete meccse lesz, csak bennünket akar majd megverni, elég rossz minőségi pályákon felállt védelem ellen kell futballozni, mert ezt tudja mindenki, ezzel kell majd megküzdenünk. A Nyíregyháza Spartacus kedden 18 órakor tartja hagyományos szezon előtti szurkolói ankítját a Városi Stadionban. A nyitófordulóban vasárnap délután a DVSC Deac csapatát fogadja a Spari.
Két meccset is játszott szombaton az NB2-es rajtra készülő Kisvárda Masztergód. A szlovákiai Partizan Bardejov otthonában 2-1-es vereséget szenvedett a Várda, a Baktalúrendháza ellen viszont 6-1-re győzött Sós Imre együttese. A bajnokság előtti szurkolói ankétját csütörtökön 18 órától a Besenyei Gimnázium dísztermében tartja a másodosztályú Jonca. Híradunk végén nézzük a legfontosabbakat még egyszer röviden. Megközelítőleg 100 millió forintos kárt okozott a péntek esti vihar Vásárosnamény központjában. Magánházak is megsérültek és több fát csavart ki az erős szél. A rendkívüli időjárás főleg az általános iskolát rongálta meg. Az épületek helyreállítása a kárfelmérést követően augusztusban kezdődik. A szeptemberi tanévkezdést várhatóan nem befolyásolja majd. Magyarként megmaradni Európában csak úgy lehetséges, ha őrizzük a hagyományainkat, az emlékeinket, ápoljuk a múltunkat, mondta Kövér László, az országgyűlés elnöke a 10. Passzabi Szőttes napok megnyitóján. A rendezvényhez kapcsolódóan megnyitották a Passzabi Szőttest is magába foglaló megyei értékeket bemutató kiállítást. Eddig mintegy 9000-en vettek részt a még 2013-ban indított megelőző projekt programjain a Mátészalkai kistérségben. A több mint 140 millió forintos uniós program keretében mentális segítő irodákat hoztak létre, és több településen a hétvégén Nagyecseden rendeztek úgynevezett mentális rócsót. A Kölcsei Televízió hétfői hírműsorát látták. Friss hírekkel kedden este jelentkezünk, híreinket addig is megtekinthetik holnapunkon. Munkatársaim nevében is köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra! Holnap változóan felhős időre számíthatunk, kedden szárazabb, kissé melegebb légtömegek alakítják időjárásunkat, néhány fokkal erősödik a nappali felmelegedés. Éjjel csökken a felhőzet, túlnyomóan derült vagy gyengén felhős idő várható. Az esti órákban lehet még eső, zápor, a változó irányú szél mérsékelt marad, reggelre általában 12 fokig csökken a hőmérséklet. Holnap napközben változóan felhős lesz az ég, több órás napsütés várható. Csapadék nem valószínű, a nyugati szél megélénkül, helyenként megerősödik. Délutára 28 fokig emelkedik a hőmérséklet. Holnap eleinte gyenge hideg, majd gyenge melegfronti hatás várható térségünkben. Szerdán eleinte több órás napsütésre számíthatunk, majd erősen megnövekszik a felhőzet, és zápor, néhol zivatar is lehet. Csütörtökön országszerte sok lesz a felhő, és több helyen elered az eső, zápor eső. Pénteken és szombaton a napsütés lesz túlsúlyban, csapadék nem valószínű. Vasárnaptól gyakori felhősödésre van kilátás, több helyen záporral, zivatarral, csütörtökön néhány fokot hűl, majd ismét melegszik a levegő.